Hát sziasztok, így Zetta, ez pedig itt egy Alícia és hát probléma megoldó videó, amit persze mindannyian írhatok kérdéseket a komment szekcióba mindenkinek, ez az nekem. Kezdhetnénk a fő problémákkal, ami általában az, hogy hogyan telepítsük, meg persze a gép fajtája, mert az is függ attól, hogy ugye a telepítés minőségét milyen hát a módban kapjuk meg. Kedves olvasónktól most kaptam egy nagyon nagy problémával ízesített üzenetet, és szerintem szegény Mocsári Zsófia Fanni. Nem tudom, hogy beszélek Fanninak vagy Zsófinak, ez most én hívnak majd olvasónak, mert nem akarok megsérteni azzal, hogy véletlen vagy Fanninak hívnak vagy Zsófinak, tehát akkor maradjunk annyiban, hogy olvasó. Szóval, a fő problémánál akarom megrövölni a gyökereket. Hát, hogy mennyiszer kell installálni, arra az a válaszom, hogy egyszer. Onnantól már csak a setupot kell végigvinni, ez csak a launcher persze, ezzel még a játék nem fog elindulni, ez csak rásegít. Hát, hogy ez ettől is függ a játék elindulása, de nem ettől fog indulni magától a játék. Tehát ott van neked a setup, ami ott van, amit láttok, szerintem. Szóval ott a setup, setupot felül, és ugye ezt, ugye, akkor ez esetben meg kell várni, ameddig letölti magát, tehát le van töltve, és be kell, hogy töltsön olyan 1,6, vagy nem tudom mennyi kell felmennie. Ez olyan rosszabb esetben 30 perc. Rosszabb esetben, komolyan. Jobb esetben 10 perc. Van akinek 5. Tehát azt is végig kell vinni, és az Alícia letöltött videóban meg tudod nézni, hogy hogyan vidd végig, és ne nyomd semmi rosszra. Tehát azzal tudsz tájékozódni. Amint látom, nagy problémád van, mert rengetegszer telepítetted, tehát a fő problémát egyébként nem értem, hogy mi itt a fő probléma. Az addig oké, hogy nem megy a telepítés, és nem tudod, hogy mit csinálj. De a fő problémát szeretném megkapni tőled üzenetben. Szóval, van egy nagyon valószínű válasz erre. Hogyha nem enged be, most ezt megpróbálom én is. Oké. Alícia. Igen, nekem ki kell kapcsolni az ilyen blokkolja, ezért ki kell kapcsolni. És ugye akkor tűzfal egy picit ki van ittatva. Megint újra kell telepítenem az ilyen játékot. De jó. Hát, nagyon szarügy. Install. Windows 7 egyébként nem sok játék működik. Ó. Lehetséges, hogy nálad is csak ez a probléma, de hogyha én belépek. Akkor nekem beadja. Wow. Hát esetben nem tudom, mi a problémád. Vagyis nem tudom, hogy mi a probléma a gépeddel, vagy ilyesmi. Na. Szóval, először is. Lehet, hogy a net akadozik és nem enged be. Tehát meg kell nézni mindenképpen, hogy milyen a neted, és hogy milyen jól, milyen gyorsan csatlakozik, ugye? Másodszor is, van, amikor maga a játék a frissítések feldolgozása miatt nem enged fel. A harmadik, vagy valami vírusírtó blokkolja az, hogy elindíthassd a játékodat. Ez esetben, amikor a vírusírtó blokkolja, mint nekem volt, ugye itt lenne ilyen vírusírtó, nem engedte, hogy játszak vele. Ilyenkor azt le kell nyomni. A legjobb esetben max. 1 órára, de a tűzfalat soha ne kapcsolod ki, mert többfajta vírus teng a neten, akár az Alícián is vannak olyanok, amik a tűzfal nélkül rámennek a gépedre, és kész a kék halál. Tehát annyi a lényeg, hogy hogyha ez nem segít, akkor már tényleg nagy probléma van. Tehát jó tanács, nézd meg a gyakori kérdésekben, tedd fel Google-ba, írd be a kérdésedet nyugodtan, hogy miért, hogy játék elindítás akkor, mikor belépek, nem enged be a játék, miért. És elvileg ez a gyakori kérdésekben fenn van. És erre több mint 20-an szoktak válaszolni, vagy minimum 5-en válaszolnak rá legalábbis. Hogyha nem segít akkor semmi, akkor már tényleg nagy probléma van, tehát akkor megpróbálok egy másik videóval segíteni rajtad. Ami pedig remélhetőleg már rendes videó lesz, és tényleg segíteni fogok. Tehát már csak azt tudom ajánlani, hogy a gépeteket esetleg újra kell tölteni, mert a 7-es nagyon kicsit, tehát nem modellnek fajta, csak elavult, és ugye a 8.4-es most is a legmodernebb, úgyhogy vagy a 8.1-et, vagy az XP-t válasz, mert ez a kettő, ami totál futtatja a játékot, és elindítja azonnal, és nem is lagol annyira.
Nekem ugye Mesterem című a gól, de Alícia az nagyon lagmentes, tök szép meg minden. Tehát újra kell telepíteni, vagy a tűzfalat blokkolja és nem engedi, hogy játsszál vele, mert azt gondolja, hogy tele van vírusra, és ezért nem enged be. Ilyenkor nem a tűzfalat, hanem a vírusítót kell kikapcsolni, ezt már mondtam persze. És akkor ugye vagy valami megoldást találni kell erre, tehát vagy feltenni gyakori kérdésekbe valakinek a kérdést, ugye kiírni gyakori kérdésekbe, hogy valaki válaszoljon rá, akiért hozzá. Én csak ennyit tudtam mondani, nem tudok sokat írni a játékról, még nemrég töltöttem le, és nekem még ez a nagy probléma nem merült fel, remélem nem is fog. De hogyha felmerül, akkor megpróbálok ám megoldást keresni, meg neked is megkeresem a megoldást, úgyhogy légy türelemmel, nem sokára a játékot indulni fog, mert lehetőleg megtaláljuk elvenni a megoldást. Tehát köszönöm szépen, hogy megnézted a videót, remélem segítettem már valamennyire. Szia, és sok sikert a játékot megold, a probléma megoldásához.